Sziasztok, Petra vagyok, és ez az Easy Hungarian magazin. Május van, május első napja, és nagyon hideg van. Szépen süt a nap, ez igaz, ennek nagyon örülök, de reggel 2 fok volt, ami egy kicsit kevés szerintem egy májusi reggelen. Na, május 1-je van, új hónap kezdődik, és ez azt jelenti, hogy egy új téma is lesz a magazinban és a klubban. Minden hónapban egy témára fókuszálunk, és arról a témáról lehet olvasni, videókat nézni, beszélgetni. Természetesen a magazinban nagyon sok más téma is van, ezeket a régi szövegeket és videókat is tudjátok olvasni, nézni. A magazint és a klubot megtaláljátok a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, vagy nézzétek meg a linket a videó alatt a leírásban. Szóval, mint minden hónapban, most is lesz egy nagy téma, és ez a téma most a kutyák. Igen, májusban a kutyákról fogok küldeni új szövegeket, és a kutyákról fogok beszélni a videókban, úgyhogy ha szeretnél kutyákról beszélni magyarul, akkor most májusban nagyon hasznos lesz neked a magazin és a klub. Nekem egyébként nincs kutyám, és gyerekkorom óta nem volt kutyám. Ja, látjátok, hogy mindig itt ülök a kertben, és nagyon szép a kertünk, és azt gondolom, hogy ha lenne egy kutyánk, akkor nem biztos, hogy ez a kert ilyen szép lenne. Mert tudjátok, hogy a kutyák nagyon szeretnek ásni a földben. Szeretnek ásni, és ez lesz az egyik szöveg témája most májusban, itt a magazinban. Miért ásnak a kutyák? Talán azt gondoljátok, hogy ez egy nagyon egyszerű és nagyon könnyű kérdés. Miért ásnak? Mert az ételt elássák, és akkor később is lesz ennivalójuk. Nem csak ezért ásnak, hanem más okok is lehetnek, és arról is fogok írni, hogy mit lehet csinálni, ha nem szeretnénk, hogy a kutyánk mindig ásson a kertben. És arról is fogok írni, hogy oké, hogy a kutya elássa a dolgokat, de utána hogyan találja meg ezeket? Egy másik szövegben arról olvashattok, hogy a kutyák nem csak jó barátai az embernek, és társai vagy partnerei, hanem nagyon sokat tudnak segíteni is az embereknek. Vannak speciális kutyák, akik segítenek például katasztrófáknál, segítenek embereket megkeresni, vagy segítenek a rendőröknek. És vannak terápiás kutyák is. Ezekről a kutyákról is olvashattok, és ebben a szövegben fogok írni a leghíresebb magyar kutyáról, Mancsról is. Volt egy magyar mentőkutya, ő volt Mancs, és nagyon tehetséges volt, és az egész világon dolgozott, sok embert megmentett, sok embert megtalált, különböző katasztrófák után. Nagyon-nagyon okos kutya volt, és persze nagyon népszerű volt itt Magyarországon. Mindenki ismerte a nevét, és mindenki nagyon szerette. Amikor kitaláltam azt, hogy a kutyákról fogok írni a magazinban, akkor azt gondoltam, hogy ez nem a legjobb téma, mert tudjuk, hogy vannak olyan emberek, akik nem kutyások, hanem macskások. Vagyis nem a kutyákat szeretik jobban, hanem a macskákat. És gyakran a kutyások és a macskások nem szeretik egymást, vagy ez talán nem jó szó, de attól féltem, hogy azok az emberek, akik inkább a macskákat szeretik, nem fogják elolvasni a kutyás szövegeket. Úgyhogy lesz egy olyan szöveg is, ahol arról írok, hogy mi a különbség a kutyások és a macskások között, vagy egyáltalán van-e különbség.
Persze van sok-sok sztereotípia, például, hogy a macskákat nem érdekli, hogy az emberek mit csinálnak, és hogy a macskás emberek önzőek, de okosabbak, mint a kutyások. És van olyan sztereotípia is, hogy a kutyások barátságosabbak. Arról olvashattok a szövegben, hogy ezek csak sztereotípiák-e, vagy tényleg igazak. Remélem, hogy szuper érdekesek lesznek ezek a témák, és ezek a szövegek is. Ha a kutyákat szereted, akkor olvasd el ezeket a szövegeket, mert hasznos dolgokat tanulhatsz magyarul a kutyákról, és ha a macskákat szereted, akkor is találsz érdekes információkat szerintem. Ne felejtsétek el, hogy a videó szövegét megtaláljátok a Patreonon, a patreon.com/easyhungarian oldalon, és ott ingyenesen el tudjátok olvasni, csak regisztrálni kell. Úgyhogy jó tanulást kívánok májusban is. Sziasztok!